Kürti László, Máté Szalkán élő tanárköltő, a Vörös Posta Kocsi című irodalmi folyóirat szerkesztője néhány évvel ezelőtt indította Költők egymást közt néven azt a sorozatot, amelyben a legismertebb hazai írókkal, költőkkel beszélget. Az elmúlt időszakban vendége volt többek között Kis Judit Ágnes, Szabó T. Anna, Dragomán György és Hály János. Ez alkalommal Lackfi Jánost kérdezte, aki szívesen találkozik az olvasókkal. Sokan Lackfi jelenségként emlegetik azt a tényt, hogy az írás mellett évente 150 fellépése van, ahogy az író nevezi ezeket a beszélgetéseket. Ha a kettő közül választani kéne, akkor nyilván azt választanám, hogy ha nem lehetne írni, amennyiben fellépek, és nem lehetne fellépni, amennyiben írok, akkor azt választanám, hogy természetesen írok, és akkor bedobom a palackpostát, de szerencsére nem kell választani, hogy nem kell arra várni, hogy az utókor mit csinál, vagy mit nem csinál, hiszen az utókor az egy nagy önkényúr, és azt felejt el, és azt vesz elő, akit akar. Én viszont örülök, hogy a korommal párbeszédben állok, mert az irodalom szerintem mindenek előtt párbeszéd. Kürti László nem csak Nyíregyházára hívja el barátait. Találkozókat szervez Vásárosnaményban és Máté Szalkán is, ahol ismét rendhagyó irodalomórát tartottak a diákoknak. Remek volt, hát mondom, most közel 400 diák jött, ugye egyrészt az Tamás Gimisek, miénk, illetve a Képes Géza általános iskolából is most jöttek át néhányan, egy-néhány osztály, úgyhogy egy nagyon-nagyon szuggesztív tanítási óra folyt le a színházteremben. Lackfi János munkamániásnak tartja magát. A nyíregyházi közönségnek elmondta, bár sok író igényli a csendet az alkotás során, ő hozzászokott ahhoz, hogy mindig ott vannak körülötte a gyerekei, akik egyáltalán nem zavarják az írásban. Várhatóan a tavaszi könyvfesztiválon, vagy a nyár eleji könyvhéten jelentkezik majd a Mindennapra egy sztori című új könyvével, amelyben az év mindennapjára kínál egy-egy történetet az olvasóknak.